Szöveg, nyomja, azaz gyerünk. Példamondat, vers vagy dal, az kit érdekel. Mégis ki az, ki olvassa ezt? Jön posztom, Korus bébe, ne iratkozz, csak nézzed végre. Refrén kell, az mindig jó, bedugva marad hajszárító. Nekem nincs is hajszárítom, a kuvasz életbe de rossz volt. Refrén kell, az mindig jó, a szöveg trágyának való. Karakterem olyan szmar, hogy ebben semmi baj. Azt hidd, csak ennyi volt, pedig nem, mert csak most következik a lecsó. Piros-kék, na melyik kell? Mondjad már, kis haver. Odüsszeia, Iliász, Lorem ipsum, nem is gáz. Jön posztom, Korus bébe, ne iratkozz, csak nézzed végre. Refrén kell, az mindig jó, bedugva marad hajszárító. Nekem nincs is hajszárítom, a kuvasz életbe de rossz volt. Refrén kell, az mindig jó, a szöveg trágyának való. Karakterem olyan szmar, hogy ebben semmi baj. Akár ilyen, vagy esetleg akár ilyen, vagy esetleg refrén kell, az mindig jó, bedugva marad hajszárító. Nekem nincs is hajszárítom, a kuvasz életbe de rossz volt. Refrén kell, az mindig